Bhajahure manam Sri Nanda Nandanaya Bhaya Charanara Bindari Bhajahure manam Sri Nanda Nandanaya Bhaya Charanara Bindari. Yes, always what now going this way. Actually, language is not so difficulty to enter into the heart. Okay, I want to talk for a while. Need right because the people who do step over. Oda igen, nyugodtan. Sok szeretettel üdvözlöm mindenkit, minden jelenlévőt. We would like to extend a heartfelt welcome to all the participants tonight. Megjelentek és megtisztelték jelenlétükkel Srila Bhakti Sundar Govinda Goswami Maharaja, Who have come and respected with their presence Srila Govinda Maharaja, and Srila Maharaj from London, as well as Srila Maharaj from London, és Ananda Sundar Prabhu Budapestről, Govinda Sundar Prabhu from Budapest, aki Bakos Attila néven a Csodatévő Gopál című könyvünknek az egyik szerzője, és felesége Padmavati Didi, aki Vas Ágnes néven itt található körünkben. who is one of the authors of the book that was published with us, and he wrote the book together with his wife. Sok szeretettel üdvözöljük az összes Vaisnava barátainkat here, We would like to extend a heartfelt welcome to all of our Vaishnava friends. and I would like to introduce also Rashabdi Prabhu, who is making picture now, Srila Govinda Maharaj attendant. Yeah, now I'm speaking English, sorry. The whole day I was, maybe better if you translate, the whole day I was staying and 2 days now with Srila Govinda Maharaj. I'm used to speak English, Hogy so egész it's nap better to Srila speak. Govinda, sőt már 2 napja Srila Govinda Maharajjal vagyok, és angolul beszélek, úgyhogy hozzászoktam az angol szóhoz. De visszatérek a magyarra, csak Parangoli Maharaj így nem jobban érti. Nagyon-nagyon régi álmunk az, hogy Indiából meghívjuk az én lelki tanítómesterem, Srila Bhakti Rakkak Siddhardev Goswami Maharaj legközelebbi barátját, hozzátartozóját és tanítványát, Srila Bhakti Sundar Govinda Maharaja, és ez az álmunk most teljesül. It's been a long dream that has come now, that we had the pleasure to invite here from India the best and closest friend of my Spiritual master, and now this dream has come true. Om Jnana Timirandhasya Jnananjana Salakaya Chakshurunmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah Vanchakalpatarubhascha Kripasindhubhaiva cha Patitanang Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo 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 Mahabadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratisena. Respectable gentlemen and ladies, Tisztelt Uraim és Hölgyeim! honorable devotees of Krishna, Krishna tisztelt hívei, you are
all my spiritual brothers and sisters, that is my feelings, then I am bow down to you all. Én úgy érzem, hogy ti mindannyian az én lelki nővéreim és bátyjaim vannak, és úgy érzem, hogy ebben kötődöm hozzátok. Actually, it is my feelings that country-wise country I am doing too for my hankering of love to all the similar and sincere seeker who is suffering in this mundane world. Én úgy érzem, hogy itt országról országba járva tudok megpróbálni szeretet adni mindenkinek, akik hasonlóan egymáshoz őszintén keresnek valamit, ami valamilyen módon el van bújtatva, rejtve van ebben a mondén világi földön. My divine spiritual master, 42 years expecting from me, I shall go out and preach to everybody who is sincere seeker and suffering from this mundane environment. Az én isteni lelkimesterem már 42 éve mondja nekem, hogy menjek ki és prédikáljak, tanítsam azokat az őszinte keresőket, akik szenvednek ebben a világi hívságos földön. I am not feeling I am a liberated soul, but like me, all this world conditioned souls, they are suffering, and I feel by the grace of my divine master, I have got some clue to go out from this mundane environment and can join with our own spiritual or transcendental abode, that is the Goloka Vrindavan. Tehát én nem érzem magam felszabadult léleknek, minden esetre úgy érzem, hogy ki kell mennem az egész világra a feltételhez kötött lelkek közé, és valamilyen módon azt a sugallatot, ami nekem van, át kell adnom nekik, hogy segítsenek megtalálni magukat, ami ez a Goloka Vrindában. Goloka Vrindában a That is transcendental level. És ez a transzcendentális világ. Lakhely. We are all the jiva souls here conditioned. Mi a jiva lelkek mindannyian feltételekhez kötöttek vagyunk. And suffering from birth and death, happiness, sadness, and many other critical environment. És mi mindannyian szenvedünk néha boldogságtól, néha szomorúságtól, élettől, haláltól, azoktól a kulcsfontosságú tényezőktől, amik a környezetünkben vannak. But everybody's have existence. That is called the spiritual body, where is existing, willing, feeling and thinking. Viszont a mi lelki testünk létezik, ennek van akarata, ennek van a gondolatai. But freedom sometimes giving us so much good things and can give also bad things. De a szabadság néha nekünk nagyon sok jó dolgot ad, ugyanakkor rosszat is tud nyújtani. When we revealed, we manifest. Yeah. When we manifested it from the power of powerful, that time we have got that freedom. From the beginning of our manifestation, from Yes. the powerful means God, we have this freedom.
És ezt a szabadságot, azt a mi erőnktől, azt a mi urunktól kapjuk. And most of the jiva souls, they have got their own abode, and that is called transcendental abode. És a jiva lelkeknek mindannyiunknak megvan a saját részük, és ez a transzcendentális rész. It is very easy to understand when sunrise, our all vision going to sun first. Könnyű megérteni, hogy amikor a nap felkel, akkor az egész víziónk a nap felé irányul. And when we born, that time who have seen that sun light, they all gone to their own abode, that is transcendental world. És ha akkor születünk, akkor látjuk ezt a napfényt, ez az egész napfény bemegy a mi lényünkbe, áthatja a mi transzcendentális világunkat. Millions of them, and actually they are 99.9%, and they proceeded in their transcendental abode. És ez nekünk, ez milliókat és milliókat áthat, sőt 99,9%-ban mindannyian ebben a transzcendentális világban élünk. But few of percentage, they come down the shadow section. Viszont néhányan mégis lejjebb szállnak az árnyék részbe. It is natural when we are existing with our spiritual power, that is spiritual body, and when we are seeing that the shadow and illusory world, naturally we are attracted to enjoy with that. És ez természetes is, hiszen a mi létezésünk az nagyon sokban megnyilvánul a lelki erőnkben, sőt a lelkünk testében is, viszont vannak, akik ha látják az árnyékvilágot, az illuzórikus világokat, önkéntelenül vonzódnak ehhez. And when we are attracted, that power, shadow power, and shadow power also given her illusion over all the jiva souls. És ez a vonzódás az árnyék erőihez, ez egy illúziót ad csak, és ez az illúzió él a jiva lelkekben. And that way we are in this universe, not only this universe, millions of universe existing in the shadow power, shadow illusory environment. És így vagyunk ebben az egyetemes közegben, és nem csak a mi világegyetemünk, hanem még nagyon sok világegyetem létezik az árnyék közegben. That is the main cause and philosophical thought given in Vedic knowledge. Ez a fő filozófiai gondolat, ami a Véda tanokban benne foglaltatik. Actually, we have no caste, we have no creed, we have no criterion. Actually, our feelings is that Vedic knowledge shown that je uttistata jagrata prappo varan nibodhata khurasya dhara nishita durattaya durkam pathasta kavayo vadanti. This is Vedic advice. Je wake up, oh son of nectar. Wake up, arise. Wake up, arise, and see your beauty and see your beautiful world that is existing, the transcendental abode, and try to proceed to your own home, that is back to transcendental abode. Tehát itt a Védákban nincsen kaszt, nincsen mohóság, nincsenek kritériumok. A Véda
tanítása mutatja azt a tanácsot, hogy ébredj fel, kelj fel, lásd meg a gyönyörűséget, lásd meg a világot, kerülj el a transzcendentális szintre, és azon belül haladj az otthonod felé. Unfortunately, you all attracted and living with this illusory environment, but it is not your own place. You have transcendental spiritual service world. There you will try to proceed and you will get connection, that spiritual world, through the power of powerful. Sajnos viszont ez a világ vonz titeket is, ez az illuzorikus környezet, pedig ez nem a ti helyetek. A transzcendentális lelki szolgálatban viszont el kell jutnunk oda, ami a mi otthonunk, és ez a mindenek felett álló erő. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrittur ma amritangamaya. From illusory environment to transcendental environment. Az illuzorikus környezetből a transzcendentális környezet felé. From darkness to lightful world. Go to the light. A sötétségből a fény felé haladni. Tamasoma jyotirgamaya and mritturma. From the death and birth to eternal life. A halál és születéstől az örök élet felé. Actually, we are all eternal, existing within the body. Here is, we have got human body, but not only existing the jiva souls in the human body. All the jiva souls here, we are seeing everything existing, 84 lakhs of fishes. 8,400,000 species. Tehát egyébként mi mindannyian az örökké valóságban is létezünk, bár a testünk az emberi test, de nem csak dzsiva lelkek vannak az emberi testben, hanem felsőbbrendű lelkek is, és a világon 84 millió faj létezik. I can give many examples from many slokas from the quotation from the scriptures, but I think it is not necessary to tell that. Yes. Nagyon sokat tudnék idézni az írásokból, de úgy gondolom, hogy nem fontos, hogy ezeket elmondjam. Vedic knowledge only showing us our own transcendental service world, where we will get everything, love, beauty, charm, ecstasy, affection, harmony with our Lordship. A védikus tudomány az azt mutatja meg, hogy a mi saját transzcendentális szolgálati helyünkön kell lennünk, és felfedeznünk a szeretetet, a gyönyörűséget, a bájt, az extázist, vonzalmat, vonzódást. It is not sufficient in this world, this happiness or sadness or anything in this world. It is not sufficient for transcendental jiva souls. A transzcendentális dzsiva lelkek számára nem elég a boldogság vagy a szomorúság ebben a világban. Today, somebody trying to make one house or anything he have desired, trying permanently, but he will exist or not, he do not know that. Ma van olyan, aki egy házat akar, vagy valami olyan dolgot, amire nagyon vágyik, és ezt állandóan akarja és akarja, csak nem tudja, hogy ha ez meg lesz neki, akkor ő létezik-e még akkor. In this world, thousands of thousands of people, they are going to death. We are seeing, or they are taking birth. That's we are seeing also. Naponta emberek ezrei születnek, ezrek halnak meg, ezeket mind látjuk. Our lifetime maybe 100 years maximum or more than
something, 150 years or like that. But we'll go to the death. A mi élettartamunk, élethosszunk az lehet akár 100 év, lehet akár 150 év, de óhatatlanul egyszer meg kell halnunk. And this environment, birth and death, we cannot avoid anyway. És ezt a közeget, a születés és halál közegét nem tudjuk elkerülni. This world, you can say, the passing soul world. Ez a világ, ez az átmenő lelkek világa, átmeneti lelkek világa. Many of memorial we have seen, like Victoria Memorial, like Taj Mahal. Here also in Germany we have seen palace, many palace, Castles. make Old castles, castles. make some of king or rich man. But where are they now? They are already gone within 50 years. Nagyon sok emlékművet látunk a világban, akár a Victoria királynő emlékművet, vagy a Taj Mahalt, vagy Németországban kastélyokat. Ezek mind királyoké voltak, gazdag embereké, de hol vannak ők ma már? Nincsenek, eltűntek. Where he wants to make here, it is permanently you cannot do anyway. Vannak olyan dolgok, amiket úgysem tudunk állandóan csinálni, állandósítani. And you do not know how long you will live here. Azt sem tudhatjuk, hogy milyen hosszú élet adatik meg nekünk. Any day, any moment, we can leave this body. Bármelyik nap, bármelyik percben elhagyhatjuk a testünket. But it is possible, through this body, we can get some knowledge about transcendental world. De ezen a testen keresztül lehetséges tudomást szerezni a transzcendentális világról, And that knowledge can connect with transcendental world. és ez a tudás kapcsolhat minket a transzcendentális világhoz. Not only that, we can proceed there through the process of devotional mood. És ehhez nem csak egy odaadó kapcsolat révén kerülhetünk közel. From 5,000 years ago, we can see the many scriptures like Mahabharata, like Ashtadas, 18 Puranas, like Vedas, Vedantas, Upanishad. 5,000 years ago, it's given that knowledge, and still it is existing, but not so easy to get that knowledge. That is, we are blind from that knowledge. Tehát 5000 éve, hogy az írások léteznek, a Mahabharata, a Prúnák, a Védák, az Upanishadok, a tudás adott, még létezik, nem könnyű észrevenni, megtalálni, de nem lehetünk vakok, hogy ezt ne lássuk meg. Where I am suffering, but I am seeing that transcendental abode existing, why I shall not give advice to my friends or my brothers, oh brother, you please wake up. Srinnam tu Vishe Amritasya Putra. You are all the son of nectar. Why you not will take your own abode and chance? Tehát én is szenvedtem, de én látom már a transzcendentális létet, és arra gondoltam, hogy miért ne adjak tanácsot én a barátaimnak, a testvéreimnek, hiszen ti mind ugyanazon Isten fiai vagytok, vegyétek észre a lehetőségeiteket. But it is a process given in Vedas, and we cannot follow anyway that process. That is, we are living within this age of Kali, quarrel age. Tehát a Védákban leírtakat kellene folytatni, annak ellenére, hogy mi ebben a világban élünk, ebben a korban élünk. And actually, many things what given in Vedas that is useless for us in this age. És nagyon sok dolog, ami a Védákban leírt, az ebben a korban nem
használhatatlan a számunkra. But in the form of our divine master, as Sri Chaitanya Mahaprabhu, who is incarnation of Lord Krishna, he given that knowledge to us. We are not following the caste creed and criterion here, and it is not will be useful for this age. De sok dolog van a Védában, amit a mi isteni mesterünk, aki Krishna inkarnációja, mondta, hogy a Védákban nincsen kasz, nincsen mohóság, nincsenek kritériumok, nincsenek olyan dolgok, amik használhatatlanak lennének a mi életünkben és korunkban. And that divine master said, if you think beyond this world nothing, that is your so foolishness. És a mi isteni mesterünk azt mondta, hogy ha nem gondolunk, nem tudunk tovább gondolni ennél a világnál, tovább látni ennél a világnál, akkor mi bolondok vagyunk. Here you are seeing so much powerful thing and so much power, varieties way. Itt ebben a világban nagyon sok erőt, nagyon sok erőteljes dolgot láthatunk. If you not will discover anything, even that you will see the sky, you will see that the thunderbolt, you will see the cloud, many things. It is creation going always varieties way in front of you. Tehát még ha nem is fedezünk föl semmit, akkor is látjuk az eget, látjuk a villámokat, látjuk a felhőt. A teremtés az elvonul a szemünk előtt. And millions of the stars in the sky you are seeing in the night. Csillagok millióit látjuk az égen éjjelente. And everything organized way. Day by day they are rounding in this universe. És minden teljesen szervezetten, hiszen ezek napról napra mennek körbe-körbe, ahogy mi látjuk a világegyetemben. And accidental thing also not happening anywhere, you are seeing that. No collision. No collision. És véletlenszerűen összeütközések nem történnek. And who is the creator? You must search that. És ki ennek a létrehozója? Ezt kell kikutatnunk. At least if you will try to search that, you must understand that beyond that creation, someone power with powerful existing. És legalább, ha már kutatni elkezdjük, akkor is meg tudjuk érteni, hogy emögött a teremtés mögött valamilyen erő létezik. And that powerful, not nishakti, nirakar and nirvishas. Not impotent, Ah. not without qualities, and not impersonal. És ez az erő, ez nem tulajdonságok nélküli, nem személytelen. And that power and powerful, when they creation, they have done. When they execute the creation. Execute the creation. My English also very poor. I do not speak English actually. But I am trying by order of my Guru Maharaj to preach all over the world, and English only medium I am thinking very easily to go to the heart of the people. Elnézést kérek az angol nyelvtudásomért, de én a Guru Maharajjal utasítására hirdetem a tanokat a világban, és azért mégis az angol nyelv az az egyetlen közeg, amivel úgy érzem, hogy a lelkekhez közel tudok jutni. Thank you, Sagar Maharaj. He is helping me always. And that spiritual, many philosophical word I cannot translate it in English, and he is helping me. És nagyon köszönöm Szagar Mahárázsnak, hogy segít nekem, hiszen nagyon sok olyan lelki, lélekkel kapcsolatos kifejezés van, amit nekem nagyon nehéz lefordítanom, és ő mindig megtalálja a módját, hogy jól lefordítsam. If finally we will see the power and powerful existing, and we must believe it is existing.
That is, we are existing this way, and we have willing, we have thinking, we have feeling, and from where it's coming. If we try to search that, we must go to the goal of supreme power and powerful. És végül ez az erő, tehát aminek az létezését látjuk, ugyanez van meg bennünk is, mi is létezünk, nekünk is vannak gondolataink, mi is élünk, mi is érzékelünk, érzünk, és ez kell, hogy legyen a célunk, hogy megkeressük, elkezdjük kutatni a legfelső erőt. When they make the creation, power and But we must believe that power and powerfuls have some form, but not like us, but form is existing, no doubt. Viszont azt is el kell hinnünk, hogy ez az erő, ez valamilyen formában létezik. Nem olyan formában, mint mi vagyunk, de kétségtelenül egy formát öntött. That knowledge we are getting from Upanishad and Vedanta and many other scriptures, you know, És ezt a tudást szerezzük meg mi az Upanishadokból, a Védákból és nagyon sok más írásból. And rishis and munis, the scholars of Vedic knowledge and who have strong anubhuti, realization in general. strong realization, and their feelings, experience, they told it, apani pado javano grahita pasyatta chakku sasriyatta karna sabetti veddam nacha tasyasti vetta tame ki bhanti manubhati sarvam, etc. Many things in the Vedanta Upanishad there we can see. Yato va imani bhutani jayante jena yatani jivanti yat prajanti abhisangvisanti tadvi jikkasassa tadeva brahma. This way many expression through their knowledge, transcendental and heart feelings we can understand in this mundane. Tehát a rishik és a munik, a tudósok, akik gyűjtik, és a szentek, akik gyűjtötték a tudományokat, ők azok, akik a megvilágosodás felé eljutottak, és ők azok, akik a tapasztalatokat tovább tudják adni. Nagyon sok kifejezés, nagyon sok olyan szó van, ami viszont mind ezt a tudást közvetíti a szív, lélek és az értelem felé. That power and powerful have to catching capacity without hand. Ez az erő képes bizonyos kapacitások befogadására kéz nélkül. That is called apanipadu. Ez az apanipadu. Can run so fast, but not like us. They have leg. Ez nagyon gyorsan tud futni, gyorsabban, mint mi, pedig nincs lába. Can hear everything, but not like us. He have here. Mindent tud hallani, sokkal jobban, mint mi, pedig nincs füle. Pasyatta chakku sasrinati akarna. Sabetti bettam nachatat shasti betta. He can understand everything, and within a second he can move from here to anywhere. But he have form not like us, but that forms also who have seen in the meditation of the bhakti, devotion. They have seen and they written that scriptures. Másodpercek alatt el tud jutni innen akárhová, mindent meg tud érteni, pedig nem olyan a formája, mint amilyen. Valami olyan a formája, ami a Bhaktik meditációjában előttük föltűnt. In Srimad Bhagavatam, what is very famous scriptures in India, now it is all over the world published. There you will see the scholar in religion, that is named Vedabhyas. He composed that Bhagavatam
And before composition, he meditated by the order of his guru, my spiritual master, Narad Goswami. Tehát a Srimon Bhagavatam, ami egy híres írás, abban is látható, hogy a tudósok, akik valamit komponáltak, például a meditáció során világosodott meg, vagy jelent meg előttük valami. Bhakti yogena manasi samyak pranihite male apasyat purusham purnam mayancha tadapasraya. What he have seen through the divine devotional meditation. Ezt egy igazi, isteni, odaadó meditáció során látta, amit látott. The divine form of that Supreme Personality of Godhead. Az Isten legfelsőbb személyének egy isteni formáját. As a man form. Egy férfi alakban. As a human form. Emberi alakban. And named Krishna. És őt nevezte el Krishnának. And power, he is the supreme power, and with powerful he is existing within transcendental sound vibration. És ez a legfelsőbb erő, ez egy ilyen transzcendentális hangvibráció formájában létezik, hangrezgés formájában. And other places we can see Jyotirabhantare Rupam Atulam Shyama Sundaram. When from so far the expert of rishis, they are seeing a big effulgent, peaceful effulgent ball, like global. Yes. És más helyeken is látható, és a rishik ilyenkor mindig egy ilyen békés gömb alakú képződményt látnak. An example, when from far we are seeing a jungle and one bird entering into the jungle, we can say the bird entered into the jungle. Ez ugyanolyan, mint amikor messziről látunk egy őserdőt, és azt is látjuk, hogy a madár repül be, közelíti meg az őserdőt. March into the jungle, but there he is not smashed anyway. He's not lost. Not lost himself. És bár a madár szinte teljesen egybeolvad az őserdővel, azért a madár nem veszik el. Foreign forest, when entering bird, he entered into the forest and there he have family life and everything for testing and sleeping or He maintains his individuality. he maintains individuality there. A madár is ugye bemegy az erdőbe, de ott ugyanúgy tovább folytatja a családi életét, alszik, tehát fenntartja, megtartja a személyiségét. And Upanishad said that when we are seeing from so far that big light ball, effulgent, when we are merging inside, we can see there is everything existing with powerful and always flowing there the pastimes of that powerful. És az Upanishadok is azt mondják, hogy ha ellátunk messzire, ott van az a nagy gömb, és ha abba jobban belenézünk, ott minden megvan, ott minden létezik, és ott az erő, az erő létezik, és minden mozgásban van. And we are the part and parcel of that powerful. That knowledge given Vedavyas after meditation to us. És mi ennek az erőnek a részei vagyunk, de ezt a tudást, ezt mi a meditáció során, meditáció után kapjuk meg. And that form said, Jyotirapantari Rupam Atulam Shyama Sundaram. There in the form of Krishna and his power, Radharani, in the form, power and powerful, playing always with millions of the associates and happy atmosphere.
Transcendental environment. transcendental environment. És a Krishna formájában is, tehát Krishna erejében is mind benne vannak azok a szövetségesek, azok az erők, akik játszanak, és ezek milliók, akik a transzcendentális közegben léteznek. There nothing can stay. Anything bad or unhappiness, that power and powerful abode is always flowing there, happy environment and mood, and that is also spiritual mood. Nem maradhat semmi sem boldogtalan, mindennek a boldogság felé kell menni, a transzcendentális boldogság felé, és ez egyfajta lelki hozzáállás. And another, the philosophy book, that's called Brahma Samhita. There also express that about Parichaya, identification. Introduction to that abode is given. Introduction of that abode, that's also given in Brahma Samhita. A Brahma Samhitában és más filozófiai könyvekben is megvan az ehhez való bevezetés, filozófiai bevezetés. And that explanation giving, there all the omens like the Lakshmi Devi, Goddesses of fortune. goddesses of fortune, All the ladies. És ebben az összes Sri Akanta, asszony, azok a szerencse istennői, their enjoyer is Supreme Personality of Godhead, ők élvezik a Isten legfelsőbb személyiségét, everything supplying their enjoyment to the Supreme Personality of Godhead. és minden arra szolgál, hogy ezt az örömöt, tehát minden az Istenség legfelsőbb személyiségének az örömére szolgál. And through that they are getting double happiness, Ettől ők dupla örömet, kétszer annyi örömet nyernek, satisfying their Lord, their own self getting double happiness, hiszen egyrészt kielégíti az Urat, másrészt saját maguknak is örömet szereznek, and all the trees like Kalpabriksha, means wish-fulfilling tree. All the trees like wish-fulfilling tree. És itt pedig kívánságtermő fák vannak. The earth can give anything what you want for your service. A szív az mindent megadhat, amit ti akartok a ti szolgálatotokra. Water like nectar, tuyam amritam. Water like nectar. A víz olyan, mint a nektár, And they are talking like beautiful singing. They are walking like dancing beautifully. Kathaganam nattam. a beszédjük olyan, mintha gyönyörűen énekelnének, a járásuk olyan, mintha gyönyörűen táncolnának. And only the flute of Krishna that is flowing all over that transcendental abode and keeping connection with everybody. És a Krishna fuvolája az, ami a transzcendentális közegben mozog, és ez kapcsol össze mindenkit. And not like the sun and moonlight, but very beautiful and happy The atmosphere. atmosphere with their light and always giving fulfillment in the happy To the heart. yes. És ez olyan, mint a nap és hold, gyönyörű atmoszféra, fény, és ez a szívet egy teljesség érzésével tölti el. Time, they are always existing, Eternally present. eternally present, what we cannot conceive from here. Az idő, amit innen nem tudunk felfogni, ott örökön örökké jelen van. Everything expression of the transcendental abode given in the Brahma Samhita very nicely. If you will try to read it, it's already published in English language from our mission, and we are going to publish it in the Hungarian language also.
In a Hungarian language, we published another 2 books also, no? Guru Maharaj's? One book. One book. One book. That is Guru and His Grace. The Search for Sri Search Krishna. for Sri Krishna. Kutatás Sri Ah. Krishna. Yes, if you will try to read it, you will understand many things, what I am preaching to you now. Ez a kutatás Krishna után, ami már angol nyelven megjelent és magyar nyelven is meg fog jelenni, tartalmaz minden olyan leírtat, ami a transzcendentális filozófiával kapcsolatos, és ezt szerettem volna most önöknek is megmondani, elmondani. Sri Chaitanya Mahaprabhu, none different with that power and powerful, came down 500 years ago in Navadvip Dham, Bengal. Chaitanya Appeared. Mahaprabhu came down. 500 évvel ezelőtt Sri Chaitanya Mahaprabhu, 500 évvel the ezelőtt power and powerful came down lejött, tehát az erő megjelent Bengáliában, 500 years ago. 500 years ago only. csak 500 And évvel whole ezelőtt. India, now not only India, whole world now worshipping that Chaitanya Mahaprabhu. Many had, I have seen, it is my own experience through my tour. Yes. És ez nem csak Indiának, hanem az egész világnak fontos, és én is ezt a tapasztalatot igyekszem az egész turném során. Whole India tudatosítani. believe it, Egész India hisz ebben, that Chaitanya Mahaprabhu given that connection with that transcendental abode through the transcendental vibration. Hogy ő az, aki megadja a kapcsolatot a transzcendentális világon keresztül a transzcendentális rezgéseken át. When it is transcendental, then it can enter into everybody's heart. If they will give some space in their heart, it will reveal there. Ez a transzcendentális erő, ez bevonulhat mindenkinek a szívébe, feltéve, hogyha a szívünkbe helyet hagyunk erre, de hogyha helyet hagyunk, akkor ez ott fel fog tárulni. And we now can understand something through our science. That when discovered many things in the science, atom, hydrogen, and ether, how much power within ether, you know, the television, the radio, everything flowing through ether within a second from America to India, India to America, Russia, everywhere. Ugye most már ennek segítségével meg tudjuk érteni jobban a tudományt is, akár a hidrogén, akár az atomot, akár azt, hogy milyen könnyen lehet Amerika és India között is levegőn keresztül kapcsolatot létesíteni. Mahaprabhu said, make yourself for receiver. Mahaprabhu azt mondta, hogy tedd Make magadat, yourself into a fit receiver. Yes. Fit recipient, receiver. tedd magadat egy recipiensé, aki egy befogadóvá, And if you can make yourself that receiver, fit receiver, you will get that transcendental connection, knowledge connection. és ha te magadat egy jó befogadóvá teszed, akkor meg fogod kapni ezt a transzcendentális kapcsolatot, ezt a transzcendentális tudást. Through that transcendental vibration. A transzcendentális rezgésen keresztül. And this is process Mahaprabhu also given, which way you will make it, your heart, as a good receiver. That process Mahaprabhu Chaitanya Dev given us. És ez az, amit ő adott nekünk, és azt is megmondta, hogy hogy tehetjük magunkat jó befogadóvá. One television set, what inside there? There are few electronics things, and who can catch the picture like that power, something, and that all is material things existing there, but when we are adjusting it properly and harmonizing it properly, there we can see with the connection of little power, that the 220 voltage,
and receive a picture. Ugyanúgy, mint a televízióban nagyon sok kis elektronikus rész van, amivel a készülék a képet tudja venni, ezek mind anyagi jellegűek, de be kell ahhoz megfelelően állítanunk, hogy valóban a képet lássuk, és ehhez kell a 220 volt. Like that, if we can make our spiritual body, what is existing inside of everybody's heart, and make there something space for the transcendental sound vibration for receiving, you will get that knowledge very easily and you can play with that. Ugyanúgy, hogyha a testünkben lakozó lelket, szívünket kinyitjuk, és helyet hagyunk abban a transzcendentális rezgésekre, akkor lehetővé válik számunkra az is, hogy mi is befogadók legyünk. Ezt megkapjuk. Actually, it is Chaitanya Mahaprabhu, not given newly anything. It is existing in the knowledge of Vedic. És ez nem egy új tudomány, ez nem egy most megadott dolog, ez már régóta létezik a Védákban. That eternal knowledge for every age, like Satyajug, Tretayug, Daparjug and Kaliyug, and different way given the Vedic knowledge. Ez egy örök tudás, és ez minden egyes korra érvényes. Örök védikus tudás. It is, you can say, discovery of Sri Chaitanya Mahaprabhu for the conditioned soul of this mundane world. És ez az ő felfedezése a feltételhez kötött lelkekről, akik ezen a világi földön élnek. Mm-hmm. Like electricity. When discovered electricity first, that time electricities have no power actually. Only one frog and one salt. That way they are moving and showing that and everybody giving clap. Yes, it is power. We have seen inside their power. Ez ugyanúgy, mint az elektromos energia. Amikor az elektromos energiát felfedezték, akkor annak még nem volt ereje, csak egy béka rángatózott ott a különböző vegyületekben, mégis mindenki megtapsolta, de akkor igazi ereje még nem volt ennek. In that meeting somebody questioned, what will be with this power? This little power you are showing to us, but what will be in future? What is the value? És mindenki azt kérdezte, hogy mi ennek az értéke, tehát mi lesz ezzel a kis erővel. Vajon mivé fog ez válni a jövőben? That time that scientists also give an answer. Yeah, madam, when one baby will born, what value of that baby in front of you? What is the value of a newborn baby? Newborn baby, but that baby when will get age, then you will see his power of body and mind and strength, everything. De ez ugyanaz, a tudósok erre azzal válaszoltak, hogy ha egy gyermek megszületik, akkor annak sincs még ereje, de meg kell várni, míg a felnőtt korban él, és akkor valamilyen értéket biztos, hogy fog képviselni, hiszen lesz egy teste, lesz egy lelke, ereje lesz. The material power can show many things to us. Az anyagi erő nagyon sok mindent meg tud nekünk mutatni. And transcendental power, what is living beyond and within this material power. És az a transzcendentális erő, amely ebben az anyagi erőben, illetve ezen mögött az anyagi erő mögött létezik. What can give us? We will see if we will follow that process of Chaitanya Mahaprabhu. Hogy ez mit tud nekünk adni, azt akkor látjuk, hogyha Chaitanya Mahaprabhu-nak a tanait követjük. It is personal feelings and everybody's have that wealth inside. Ezek egyéni érzések, mindannyiunkban létezik egy külön világ. That is everybody's form is transcendental and that is existing within feeling, thinking and willing. Mindannyiunknak van egy transzcendentális világa, amely létezik az érzelmeikben, gondolatainkban és akaratainkban. Only necessary to connect anyway with that the sound vibration of transcendental. De ezt össze kell kapcsolni a transzcendentalizmusnak a
hangrezgéseivel. And Sri Chaitanya Mahaprabhu born and given, that time whole India was flooded with his transcendental vibration. És akkor, amikor ő élt Indiában, akkor az egész India szinte lebegett ezektől a transzcendentális rezgésektől. And Chaitanya Dev said, what you need, everything you will get to your own transcendental abode. And that is your own house, there is your own house, home. És azt mondta, hogy ami kell, azt megkapod, tehát a te transzcendentális lényed, az a te otthonodban létezik, az igazi otthonod. And only necessary to connect with that channel, no? Proper channel. Ezt úgy lehet összekapcsolni, hogyha megtaláljuk a megfelelő csatornát hozzá. We now believe the mundane vibration, we now believe mundane power, everything. And also we believe the transcendental power also possible to exist. And that told Einstein last age of his last age, that is time and space theory. What discovered by Einstein, is it? Relativity. Time and space theory. Tehát mi hiszünk a mondén, a világi erőkben is, és a világi rezgésekben, de tudnunk kell azt is, hogy a transzcendentális erő is létezik, és ez tulajdonképpen már Einstein is az idő és tér, illetve a relativitás elméletében kifejtette. What we expecting in this mundane environment, it is 200% good way. We will enjoy with that environment. That is what we need here. We need love, we need affection, we need charm, we need beauty, we need harmony. Everything we will get if we can connect with that transcendental abode. Amit itt elvárunk, az általában 200%-ig jó, ezt szeretnénk, és ezt élvezzük a környezetünkben, de nekünk feltétlenül kell a szeretet, a vonzalom, a gyönyörűség és a harmónia, és mindezt meg is fogjuk kapni, hogyha megtaláljuk a transzcendentális világhoz a kapcsolatot. My divine master's order, I am trying to follow to spread this consciousness within everybody's heart, and sincere seeker when coming to me, I am trying to give them that knowledge, transcendental connection. Az én isteni mesterem sugallatára ezt a tudatot próbálom mindenkinek a szívébe elvinni, és hogyha egy őszinte kereső jön hozzám, akkor annak is adom ezt a tudást a transzcendentalizmusról. But maybe I am very poor, but I have $5. I shall make my business with $5. I can make my business with $10 or $100. But I cannot stop to do my business. És lehet, hogy nagyon szegény vagyok, ha van $5, akkor azzal kezdek el egy vállalkozást, ha van 10 vagy 100, akkor azzal, de nem szabad abba hagynom a vállalkozásomat. And I am getting some benefit through that, no doubt, and that is commission. And commission is that mercy of Krishna, mercy of Mahaprabhu, mercy of my Guru Maharaj. És én mindenféleképpen ezért kapok valamilyen jutalékot, és ez a jutalék nekem az én tanítóim és Krisnának a kegyelme. It is not my property, it is property of everybody. Ez nem az én tulajdonom, ez mindannyiunk tulajdona. Existing with everybody. Ez mindenkiben létezik. I am only giving some light of the transcendental world, if possible. Én csak fényt mutatok a felé, hogy létezik, lehetséges a transzcendentális világ felé menni. Only necessary for you all, you open little your heart. És ehhez csak az kell,
tőletek, hogy kicsit kinyissátok a szíveteket. And if you want to know more and more, you can do question to me. I shall try to satisfy you all. És ha többet akartok tudni, akkor a kérdéseitekkel hozzám tudtok fordulni, és én meg fogom próbálni azt, hogy ezeket is kielégítve megválaszoljam. And this is, I am thinking, service to everybody, and that service will go to Krishna. És ez egy olyan szolgálat, amit én mindenki felé szeretnék nyújtani, és ez a szolgálat végül is Krishna felé megy. Om Vishnupad Srila Bhakti Sridhar Dev Goswami, my Gurudev, and here is A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada is my Siksha Gurudev, my instructor Guru, and initiating Guru. Both are my worshipable divine master. Ők az én isteni tanítóim, az egyik az a tanácsadó gurum, a másik pedig a beavató gurum. I am unqualified and very insignificant soul, but they chosen me for preaching this Krishna consciousness, transcendental knowledge. And I am trying heart and soul as possible by me with my this sick body. És én nagyon képzetlen vagyok, és én egy nagyon kis pont vagyok, csak mégis engem választottak, hogy hirdessem a tanokat, hirdessem ezeket a tanokat, és én ezt lehető legjobban meg is próbálom tenni, hogy a transzcendentális lelkek felé el tudjak menni. Country after country I am going, and I am getting so much response from many sincere seekers, and they are giving me very joy in my heart. And this is my 5th world tour within 20 months. Én országról országra járok, és valóban nagy vízhangja van az utamnak, nagyon sok őszinte, kereső hívet találok, és nagyon nagy örömet szerez az én szívembe és a velük való találkozás, és ez az 5. világ körüli utam 20 hónapon belül. No doubt it is difficulty to get immediate. That is, we are not prepared for taking it. Tudom, hogy nagyon nehéz azonnal ezt befogadni, hiszen nem vagyunk rá felkészülve, hogy ezt befogadjuk. But if we will try, nothing impossible for us. That is, we have inside that wealth, property. De ha megpróbáljuk, talán semmi sem lehetetlen, hiszen ez a tulajdonság alapvetően bennünk van. Whole world now going very disturbed way. Az egész világ nagyon zavarosan. And everywhere dirty politics and dirty exploitation. It's going everywhere we are seeing. But we are not hopeless to see that only. És eléggé piszkos politikát folytatnak a politikusok, folyik a kizsákmányolás, de azért nem reménytelen a dolog. We are living in the plane of exploitation. Kizsákmányolás bolygóján élünk. But plane of dedication, if we will touch once, we will get our proper sense. De ugyanakkor az odaadásnak a bolygóján is, és hogyha sikerül ezt elérnünk, akkor megtaláltuk az igazi értelmet. From plane of exploitation to plane of dedication, the transcendental plane, touching little difficulty, no doubt, but process is very easiest given by Sri Chaitanya Mahaprabhu. És ugye a kizsákmányolás bolygójáról eljutni az odaadás bolygójára nem könnyű, de a transzcendentális segítséggel megy. That is the holy Mahamantram of the transcendental abode called transcendental vibration. Ez a szent Mahamantrája a transzcendentális világnak, a transzcendentális rezgés. You heard the mantram, this word. Mantram means what is meditation, what is chanting, giving us the liberation from this mundane environment. És a mantra
a meditáció, az ének, az mind megadják számunkra azt a fajta felszabadulást, aminek a segítségével el tudunk szakadni ettől a környezettől. And when we can do it perfectly, we must connect with that the transcendental world. És hogyha ezt tökéletesen tudjuk csinálni, akkor mindenféleképpen hozzá kell, hogy kapcsoljunk a transzcendentális világhoz. And that Mahamantram revealing through the proper channel of descending succession. És a Mahamantra az felfedi a lejövő Istennek az igazi csatornáit. That is called proper channel. A megfelelő csatornák. Maybe written in the book many higher, but why not it will work full? That only the cause, that necessary powerful seed to Plant and cultivate. plant and cultivate in the heart. The formula is given in many places in theory. Yeah. Ezt a fajta formulát elméletben nagyon sok helyen leírták már, de gyakorlatban valóban csak az igazán erős magból fog utána növény kinőni, amit aztán lehet termeszteni. Only this message I have got from my Guru Maharaj and I given to you. If you want to search and inquire again and again, I shall try to help you as possible by me. And now I want to finish my prayer to you all. And if you will get chance to go to India, standing invitation I am giving to you, you can go to our ashram and can stay there and can see many things there. Ez volt az az üzenet, amit az én Guru Maharajom segítségével megpróbáltam nektek átadni, és imádkozni fogok értetek, és annyit szeretnék végül mondani, hogy ha eljöttök Indiában, akkor keressétek valami templomunkat, ahol is nagyon sok mindent láthatok majd. And this type of religion only you will see in Vaishnava ism. You can say ism, but it is actually not ism. Isms have some formula, and they are following that formula. But we have no rules and regulation actually to following this formula. Only some restriction is there. You must follow that restriction. És ezt a vallást valóban a visnoizmusban lehet a legjobban megtalálni, ami tulajdonképpen nem is egy izmus, mert az izmusok általában formulát, valamilyen formát követnek, nekünk viszont nincsen formulánk, hanem bizonyos korlátozásaink vannak, és ezeket a korlátozásokat vagy tiltásokat kell nekünk betartani és követni. But in the name of Sri Chaitanya Mahaprabhu, many also the school, they are trying to give it in India, but we are trying within our capacity what we have, and through that we are trying to satisfy our friends and brothers and sisters all over the world. Tehát a Guru nevében, illetve sugallatára Indiában ezt az iskolákban is kezdik már tanítani, mi is próbálkozunk, de ahogy csak tőlünk kitelik, és megpróbálom én is a barátaimat, testvéreimet segíteni ezzel. My most respect to you all, that is, you have given time for hearing this conception of Sri Chaitanya Mahaprabhu from me, and I am giving my respect to you all. Nagyon nagy tiszteletemre szolgál, hogy önök is mind időt szenteltek ezeknek a tanoknak a meghallgatására, és én is
sok szeretettel üdvözlöm. Jai Vishnuvad Srila Govinda Maharaja ki Jai. jai. Jayam Vishnupad Gurudev Srila Bhakti Sundar Govinda Dev Goswami Maharaj Ki jai. My English is very poor, but I am trying heart and soul to express it. Cannot successfully do, I know. Az angol tudásom sajnos elég szegényes, minden esetre tiszta szívemből megpróbáltam magam kifejezni, és remélem talán sikeres voltam.